Kénszagot érzek, mondta Szűcs Lajos. A segéd csodálkozva rákapta a tekintetét, azt akarta mondani, hát aztán gépész úr, hiszen a méhelben vagyunk. Márpedig a méhelben, így nevezték Rácpácegresen a műhelyt, különböző gőzök és gázok keveregnek, rejtélyes szagokat böffen a fújtatóval izzított szén, kesernyés párákat ereget a hűtődézsában kihunyó vöröslővas, még az üllőről szerte fröccsenő vascsillagocskák is illatoznak, fém, éget pata, füst és kénszag lebeg itt mindig. A segéd mégsem szólt, mert ahogy a mesterre nézett, látómezejében megjelent a műhelyajtó is, és az ajtófélfának támaszkodva ott állt egy úrféle pantallóban és hosszú malaszlopóban. Hogy nem vettük észre, amikor bejött? Ámult magában a legény, s hogy oly hosszú ideig bámult ugyanarra a pontra, oda nézett a mester meg a kisinas is. A kisinas mindjárt észrevette, hogy ennek az embernek nagyon furcsa a lába. Önkéntelenül közelebb lépett a mesterhez, hogy védelme láthatatlan fénykörébe álljon. Jó napot, uram! Mondta tisztességtudóan Szűcs Lajos. Észre sem vettük, hogy bejött. Az úrféle köszönés helyett felröhintett. Maga az a híres Kovács! Kérdezte kényeskedő bájgónár hangon. Szűcs Lajos a maga részéről az ilyen hangot utálta a világon a legjobban. Eddig nem tudtam róla, hogy híres vagyok, mondta, és önérzetesen kihúzta magát. Ettől még vékonyabbnak látszott, feszes volt, mint a nyílpuska húrja. Úgy hírlik, mondta az idegen, magát nem is porból meg hamuból gyúrta össze a teremtő. Elhallgatott. Talán kérdésre várt. De arra aztán várhatott, mert nem szólt a mester se, a segéd se, a kisinas se. Hallgatásukba bekapcsolódtak a tárgyak is. Fönn a mennyezeten a nagybőgőszerű fújtató, a tűzhely két vaspofája, a vízszintes lentkerekű fúrógép s a falon függő szerszámok, a menetvágók, laposfogók, kacsacsőrű fogók, vasfúrók, lukasztók, hidegvágók, kiskalapácsok, nagyok, s persze maga az üllő is, mind-mind súlyosan hallgatott. Így hát kérdés nélkül folytatta az idegen. Magát vasból kalapálta. Nem igaz? A kisinas elképzelte, hogy Isten a vashegyből kiszakít egy jókora tömböt, vörösre izzítja és kikalapálja belőle Szűcs Lajost. Így már érthető, hogy cingárember létére hogy fér meg benne ennyi erő. Vasból van. A mester azonban úgy látszik nem vette dicséretnek az idegen szavait, mert még feszesebb lett. Mivel szolgálhatok az úrnak? Kérdezte kurtán. Na jó, böffent a bájgónár. Patkolja meg a lovamat. Szűcs Lajos kitárta a kétszárnyú faajtót, amely akkorára volt méretezve, hogy a vasalnivaló szekeret be lehessen tolni rajta a műhelybe. Lópatkoláshoz ugyan fölösleges volt kinyitni, de úgy látszik, a mester nagyobb légteret akart. Vagy a kénszagot érezte túl erősnek. Már ajtónyitás közben szemrevételezte a lovat, és egy kicsit meghökkent tőle. Elsőre nem is tudta, hogy mi a lóban az ijesztő. Hogy ilyen nagy monstrum, hogy színfekete, vagy a feketeségből kivillogó szeme fehérje. Vagy az, hogy sunyít. Ha a ló ellenségesen hátracsapja mind a két fülét, azt hívták Rácpácegresen sunyításnak. Ebből lehetett látni, hogy a ló rossz természetű. Ez rossz természetű volt. Semmi kétség. Ekkora már gyűlni kezdett a nézőközönség is. A pusztaiak honnan nem megtudták, hogy valami készül a méhelben, és összesereglettek, tisztelettudó nagykört alkotva a sunyító fekete ló körül,
Szívükben nagy bizodalommal a mester iránt, aki jelenlétüktől rögtön nagyobb bátorságra kapott, nem érdekelte már, hogy mitől ijesztő a nagy fekete ló, leemelt a szögről egy félkész patkót, fölizzította, nyekegett a böhön fújtató, a két vaspofa között sisegett a szél, és az izzó patkóval elindult kifelé, hogy a ló patájához mérje, tágítani kell-e, vagy szűkíteni. Ezt akarja ráverni? Kérdezte fitymálóan az idegen. Ezt hát. Nem azt mondta, hogy patkoljam meg? Erre az idegen se szó, se beszéd, odalépett a mesterhez, puszta kézzel kivette az izzó patkót a fogó pofái közül, és egyetlen mozdulattal úgy összegyűrte, mintha nem is vasból, hanem nyers tésztából volna. A csúffá tett patkót odahajította Szűcs Lajos lába elé. Az én lovamnak rendes patkót csináljon! Olyan csönd lett, amilyen rácpácegres fönnállása óta még soha. Hallani lehetett a kisinas szívdobbanását. Azért dobbant akkorát a kisinas szíve, mert most értette meg, mitől furcsa ennek az embernek a lába. Meg a ló. Hát persze. Még egyszer odapillantott, hogy biztos legyen a dolgában. Biztos lehetett. A ló füle mögött két szarvacska merett az égnek. Nem nagyobb egyik sem, mint egy hüvelykúj körmös vége, de szarv. És az idegen lába. Nem láb az. Pata. Oda sündörgött sóbálványként álló mesteréhez, s a nadrágja száránál fogva húzni kezdte befelé. Ne ráncigálj, az apád nem jóját! Morrant mérgesen a mester, de azért engedelmesen megindult a műhelybe. Gépész úr! Súgta oda bent a gyerek. Ez az ördög! Azt hiszed, nekem nincs szemem? Súgta vissza Szűcs Lajos, és elkiáltotta magát. Nyomd azt a fújtatót! Ezzel nekilátott. Egy egész nyaláb sínvasat tartott egyszerre a tűzbe, annyit, amennyiből 5 szekér vasalása kitelne. Izzította, egybekalapálta, nyújtotta, hajlította, bum-bum a segéd nagy kalapácsa, a mesteré meg egy az izzóvasra, 2 csilingelő az üllőre. Muzsikáltak a kovácsok. A rácpácegresiek odakint biztosan tudták, most már nagy baj nem lehet. Elkészült a patkó, olyan súlyos, hogy nyögött alatta az üllőtartó tuskó. Szűcs Lajos a legnagyobb fogóval fogta. Feszült minden izma, amikor fölemelte. Oda tartotta az ördög elé. Na, ezt tekergesse össze! Az ördög ezzel a patkóval már nem mert kikezdeni, intett, hogy jó lesz. A mester fölverte a lóra. Aztán dolgozott tovább, sercegve röpködtek a szikrák, csengett az üllő, elkészítette a második patkót, a harmadikat, már a 4. dolgozott. Még vasat, mondta. Nincs több, mester úr, súgta neki a kisinas. Mi az, hogy nincs több? Hozd a szerszámokat, rendelkezett Szűcs Lajos. A gyerek hordta a lángba a mester saját készítésű szerszámait, a gyáriakat, a drága menetvágó készletet, a fúrógépet lentkerekestül. De ez sem volt elég. Még vasat! Kiáltotta Szűcs Lajos, jó hangosan, hogy a kintiek is meghallják. Emberek, vasat! A rácpácegresiek szétszélettek, de nem telt bele 1 perc, már jöttek is újra a csírja istállóból vasvillákat, marhaláncokat, a lóistállóból lóvakarókat, zablavasakat, kápakarikákat hoztak, az asszonyok hordták hazúról a faszenes vasalókat, parázscsiptetőket. Ili néni hozta a híres 3 lábú vaslábosát, a gyerekek a játékaikat, röpikéket, gurigákat. Nyelte a patkó a vasat, de csak készen lett. Na! Mondta a mester, és inge ujjával megtörölte verejtékező homlokát.
A segéd csurom egy víz volt, átizzadt a kisinasinge is. Sistergett a patára illesztett patkó, s az égett pataszakba, ahogy az ördöglovához illik, egy kis kénkőszag is vegyült. A mester beverte a patkószögeket, egy kicsit egyengetett még a reszelővel, aztán fölegyenesedett, a ló vasalt patája lehuppant a földre. Így szólt. Dönn! Na, meg van patkolva a lova, mondta Szűcs Lajos. Az ördög ahelyett, hogy megköszönte volna, fölvihogott, a lovára pattant, az övéről leoldott egy bőrzacskót, és Szűcs Lajos lába elé dobta. Nagyon csörgött benne valami. Itt a fizetség, mondta, és megsarkantyúzta a lovat. A ló könnyedén el akart ugrani, de Szűcs Lajos patkóinak súlya nem engedte, meglepetésében majdnem térdre esett. Gyia! Üvöltötte az ördög. Az óriási dög nekiveselkedett, ropogtak az izületei, dagadtak az izmai, két első lábát nagy nehezen elemelte a földtől, de vissza is zuhanhatott azonnal, a föld nagy recsegve, ropogva beszakadt, az ördög kétségbeesve üvöltözött, de mind hiába, zuhant a ló a patkószakított a gödörbe, s zuhant vele kecskelábú gazdája is. Vészjósló hangon morgott és remegett a föld, s mielőtt összezárult volna a rusnya ördög és rusnya lova fölött, Szűcs Lajos gyorsan fölkapta a lába elől az ígéretes bőrzacskót, és utánuk hajította. Aznap nagybált rendeztek Rácz-Pácegresen, s bár a zenét csak hártyapapírral fölszerelt fésük szolgáltatták, mivel Mészáros Juliska citerahúrja is odalettek az ördög patkójába, azért égig ért a jókedv. S kedves utazó, ha egyszer Rácz-Pácegresre tévedsz, ne mulaszd el az egykori méhel előtt a füledet a földre szorítani. Halk duhogást és dübögést fogsz hallani. Máig ott küszködik a sátán, Szűcs Lajos patkóival.